Lehet, hogy küzdöttél már kemény démonokkal, lehet sebes az öklöd, és véres a szád, de a legkeményebb maraton után sem fogy el az út előled. A halál völgyében járok, de nem félek, mert gyáva népnek nincs hazája. Hamarosan feltárjuk az üszkös holtak konténerét. Total Car új évad március 9-től kizárólag a Viaszat 6-on. Köszöntjük Önöket a Total Car legújabb szezonjának őszi nyitó műsorában. 10 adásunk lesz, amiben a teljesség igénye nélkül lesz Karmangia, ami nem nagyon gyors, de nagyon szép, és tök jó érzés nézegetni. Lesz Ferrari, ami 690 lóerő, elég gyors. Lesz Mustang, az is elég gyors, és mindezeket az autókat meg kell tudnunk mutatni. Ahhoz elég fontos, hogy legyen valami, amivel lehet együtt mozogni velük. Például egy ilyen itt a hátunk mögött. Együtt voltunk a Szlovákia ringen azon a fantasztikus forgatáson, amikor a Caterham, később az NSX. Akkor ezt használtuk? Hogyne használtuk volna. És mikor lett kegyvesztett? Mi volt az a pillanat, amikor bekerült az udvar végébe? Hogy jó napot kívánok! György, rendezőnk, kérlek mondd el, miért lett kegyvesztett az önkezünkkel épített fantasztikus kamerahordozó autó? Azért lett kegyvesztett, mert egyrészt nem indul be. Ez volt az első lépcső afelé, hogy kellene egy másik jármű, ami mondjuk egy kisebb probléma, de alapvetően az a legfőbb problémája, hogy kétszemélyes, tehát nem tud beülni a rendező, az operatőr, a fókuszpuller, meg a nem tudom még kicsoda. Szóval az a feladat, hogy ezt helyettesítsük egy olyan járművel, ami képes lépést tartani egy viszonylag gyors autóval. Eléggé stabil ahhoz, hogy ne boruljon fel akkor se, hogyha egy 200 kilós torony van a tetejére gányolva egy kamerával. Ha szükséges, akkor képes lemenni legalább egy kicsit az épített útról, és bele kell tudnia férni legalább hány főnek? Hát 4 fő mondjuk. Ez egy olyan felhasználási forma, ami közel sem normális. Bármilyen célra a saját titkos vágyálmomat delegálnám egy hidrós Citroën C5 kombit. Nincs olyan feladat, amire az ne lenne jó szerintem. Én olyan autót javasolnék, amivel nem mentem, és lehet, hogy te se. Viszont a totalcar.hu 2 szerzője is teljesen oda volt érte, a Gyula Vitéz, aki ugye rezidens autóversenyzőnk volt, és a Pap Tibi, aki most főszerkeszt, és mind a ketten teljesen oda voltak a Mitsubishi Outlander Turboért. Mi lenne, hogyha beraknánk a kalapba még az Allroad Quattrót, az elsőt? Miért? Hát 4 kerék meghajtású, igen. Emelt, légrugós. Mondjuk ez a légrugó kicsit ellene is szól, tehát egyszerre mellette és ellene, és az rettenetes kehesség, a durva megbízhatatlanság, de egyébként alapvetően, ha nem én szervizelem, akkor támogatom az Allroad Quattrót. Nagyon kívánatos tárgy, ez kétségtelen, de mióta kívánsz te Allroad Quattrókat, ne haragudj. Másnak? Ja! Nézzük meg, árnyalja a képet legalább. Jó, árnyalja a képet. Most, hogy én lobbiztam a szortimentbe a C5-öt, meg kell, hogy állapítsam, hogy az a legkevésbé kívánatos, így ránézésre, de hogyha most el kéne hajtanom, akkor továbbra is habozás nélkül ezt választanám, és ezt félteném a legkevésbé a lopástól. Én arra emlékszem, hogy amikor annak idején új volt a C5, és én írtam még a tesztjét, és ez emlékszem, milyen nyomasztóan nagy autónak tűnt? Hogy ez egy félelmetesen nagy autónak tűnt, és ezt tudta először azt, hogy így letérdel a hátulja, hogy bepakolhass. Ó Istenem, de csodálatos volt! Ha az ember operatőr, mégis milyen más érzés úgy leülni, hogy beleülni egy autó hátuljába, ugye, hogy szépen, kényelmesen színbe jön. Kívülről ez nekem váratlanul gusztusos, minél tovább nézem, annál gusztusosabb. Valahogy megkedveltem, igazából tudnék vele élni,
Muszáj ráépíteni azt az istenverte tornyot a tetejére? Nem minden szituációban használhatjuk a tornyot, ugyanis közúti használatra teljesen alkalmatlan annál teszi a torony. Viszont szeretnénk rá kiszerelési pontokat, ahol egyéb más helyre fel tudunk szerelni még ilyen lengéscsillapított kamerát. Minél magasabb egy futómű, annál jobban ki kell keményíteni, hogy ne boruljon fel az autó, tehát annál erőszakosabban ráz, aztán néha megcsinálják úgy, hogy ezt nem is lehet észrevenni, csak nagy kérdés, nem emlékszem, hogy ez olyan-e. Hű, de szép a belseje azért. Ez egy nagyon-nagyon szép belsejű autó. Igen, ez a kockás húzat, ez mennyire egy jól kitalált dolog. Utána olvastam az allroad népítélteknek, és amit kiemeltek az az, hogy az egyébként magasságállítós, szintszabályzós, légrúgós futómű menetrendszerűen tönkre megy, és van a nagyon drága gyári, a nagyon drága jó minőségi utángyártott, és az összes többi, ami reménytelen szemét és újra szétesik. Azt kell tudni ezekről a fárt autókról, vagy hát egy olyan fárt autóról, ami nekünk az ideális. Amikor mondjuk pályán közlekedünk, és mondjuk te mész gyorsan egy autóval, akkor te mindig az ideális ívet találod meg. Viszont mi, amikor követünk, akkor nekünk tökre nem az ideális íven kell menni, tehát tök máshol, ahhoz, hogy jó legyen képileg. És ezért nagyon fontos az, hogy egy agilis jó jármű legyen, amivel ezeket a kihágásokat úgymond vissza tudjuk korrigálni időben, és tudjunk még egy kicsit határon autózni még jobban. Miért lóg egy vaníliás illatosítót a fárt rollereden? Hát, mert menő. Elnézést! Én is kérek párakaput. De igazából Dánielt kell jól tartanunk, mert most van utoljára jó dolga, ugyanis nem sokára ilyen, ez fog vele történni megállás nélkül, ugyanis következő versenyszámunk a slalom verseny. A lényege, hogy itt van egy tesztautó, amit teljesen életszerű megpróbálni egy forgatás során valahogy kamerával feldolgozni tudni. A feladat az, hogy 3 darab fártkocsi jelöltünk elindul a szlalompályán, 5 másodperc előnyt kapnak, mint nyulak. Utána elindul egy referenciasofőrrel a Mustang, és az a kérdés, hogy a Mustang mikor éri utol, illetve hogy melyik autó ér előbb vissza a starthoz, és hány másodpercet adnak egymásnak. A futóművet gyorsan leeresztem, hát ez relatíva gyorsan, hát kicsit lassan ereszkedik, de biztos, hogy kapunk egy kis plusz stabilitást, és hát akkor indulunk is. Felpörgetett motorral kezdem rutinosan. Jók a képek, Dániel? Nagyon kitűnő! Kicsik a versenyző vérvonal odállt a Mustangban egy kicsit. Nehogy! Nincs képbe! Lehagyott, kiment a képből. Indulhatok? Van hely a fejemnek. Igen? Igen, ez tágas. Ó, Dániel fejének van hely. Ez tágas, kényelmes. Ó, Jézus! Jézusom, nem erre számítottam. Én se! Majdnem kiestem. De hát tudtad, hogy megyünk. De nem gondoltam, hogy egy ilyen... Jézusom, hát ez ilyen nagyon repülőrajtot dinamikus. veszünk. Hát ez hogy van? Hogy és miért? Ez megy, mint az állat. Ez odaverte az Audi. Azt a mindenit. Hát ez nagyon gyilkos volt. A 2 literes szívó benzines valami penetráns módon jól megy, és igazából az autó is elég stabil. Hogy vagy, Dániel? Igen, nem csak a Magic Arm, vagy az eszközünkben. Mi az? Ez akkora, annyira tágas, hogy nem tudok a helyemen maradni. Nagyon tágas. Néha jó, ha valami szűk. Hatékonyság szempontjából eddig az Audi. De miért? Ott tudtam dolgozni, itt nem. Elindulás veszélyes, mert kiesek. Mint amikor Jónás azt mondja jó Istennek, legközelebb küldj egy szűkebb bendőjű cethalat, drága uram, mert ebben nekem nagyon sok a hely.
Néha, Megy ez? Dániel, ennek az autónak a sebessége meghaladja a futómű képességeit már, amennyiben úgy értem, hogy ez egy gyors autó. Ja. Igen. Alkalmas a feladatra. Szeretnél egy ilyen gyors autóban dolgozni? Amennyiben sok gyors autót kell felképezni, igen, szeretnék. Nem, amit akarunk az az, hogy szlalomozzunk. Tehát, hogy mennyire agilis igazából meglepően egyben van a futómű. A versenyszellem elhatalmasodott rajtam. Látod, győztünk, tudom, hogy nem erről szól. Ez a, ja, elvettem a gázt a cél előtt, na nem baj. Így is nyertünk. Hát igen, hibára késztettük. Nálam megvan a győztes. Két nagyon nemes ellenfél volt, de sajnos ez ellen most már nem tudok mit felhozni. Ez egyszerűen mindent visz. Hogy ez az, aminél a motorerő az lényegesen nagyobb annál, mint amit büntetlenül megcsinálsz a futóművel, ugyanakkor azonban váratlanul egyben van a futómű, tehát amitől féltem, hogy ez egy emel dolog, nem is nagyon ráz, és valami elképesztően lehet vele jönni-menni. Félelmetes, szerintem itt hagyjuk abba. Az Audi-nál volt 1.06 a különbség, a Citroennél volt először 3,5 és aztán ez lement 2-re. Igen. Az Audinál mind a kettőnél kb. Ez volt az idő, és az Outlandernek ugye egy hasznos mért ideje volt, ugye már a Mustang leesett a pályáról, igen. Az 0,4 volt. Nehéz elképzelni, de ez a tárgy, ez ténylegesen alkotó munkát végzett, meg is mutatnánk, hogy hogyan. Dániel, kérlek, foglald el az operatőri helyet. Igen, sajnos az a helyzet, hogy körülbelül 2 éve nem használtuk a járművet, mert közúti forgalomra teljesen alkalmatlan. Tehát kezdődik azzal, hogy jobb kormányos, be van bukócsövezve, van egy irdatlan torony a tetején, egy kránnal. Ez az egész dolog, ezt át akarjuk majd tényleg tenni a másik autóra, az újra. Igen, abszolút. Így, ahogy van, ezzel a drúsnya kockával együtt? Az a helyzet, hogy ez a rúsnya kocka, ez egy motorház. Az a motor fog itt dolgozni, ami a forgatásért fog felelni. Ami jelenleg Dániel bicepsze. Egy lengéscsillapítót szerelünk ide föl, ami ezt a mozgást csillapítja, és ide alulra kerül egy plusz rezgéscsillapító, ami gyakorlatilag ezt a fajta remegést, ami az autóból elindul, és mondjuk a krán végére teljesen felerősödik, azokat valamennyire elnyeli, és alá pedig jön egy aktívan stabilizált kamerafej, ami motorok segítségével, ahogy dől a horizont, tehát ahogy dől az egész szerkezet, visszaszabályozza a kamerának a horizontját egyenesbe. És belül lesz egy operatőr, hát Dani mondjuk mozgatja a kránt, és lesz egy operatőr, aki forgatja a kamerát, buktatja a kamerát, és lesz még egy fókuszpuller, tehát ez már 3 ember. Tehát ez kicsit olyan lesz, mint egy tankban, van, aki vezeti a tankot, van, aki mondjuk az ágyú célzásáért felel, és akkor van, aki pedig mondja, hogy mit kell csinálni. Így van, és plusz ugye beül még egy rendező és a sofőr. Ez nem egy sportverseny volt, tehát itt igazából nincsenek vesztesek, és mind a 3 autó nagyon jó volt. A megosztott második helyezett 2 autó egyenesen kiváló, de most hát nem ezeket fogjuk választani, hanem az első helyezettet, amelyik? A Mitsubishi Outlander, egy olyan kameraszállító fártautó, ami a lelke mélyén egy legendás rali világbajnok Mitsubishi Evo, és ez egy annyira jó kombináció, hogy nem tudtunk mást mondani, mint hogy győzött. Egy számunkra is elérhető példány megvásárlása nagyon szépen pontot tenne ennek a folyamatnak a végére, de valójában a megvásárlás itt nem egy pont valaminek a végén, hanem talán inkább pont az átépítés parttalan szívásának a kezdete.
Egyetlen nagy feladat hárul ránk, találni kell egy ilyet olcsóbban, mint a magyarországi felelési árak, ez ugyanis meglehetősen drága tud lenni. Most indult el a parttalan szívás. A cuki kis MX-5-ösünk utolsó útja szerencsére persze nem a roncstelepre vezet, hanem a bukócsőben nem maradhat, a krán lejön róla, és sportos autóvezetést fog tanítani érdeklődő fiataloknak versenypályán, ami végül is egy egész szép nyugdíjas állás egy roadsternek. És bukólámpájának sziluettje és váltójának kapcsolási érzete szívünkben örökké élni fog. Használatot vásárolni látatlanban, külföldről, a kínálat legaljáról. Nem egészségesebb valami, de ezt majd megtudjuk. Tegyük fel a trélerre. Hogy bárki, ha megkérdezné, hogy csináljon-e ilyet, azt mondanám, hogy nyugodtan, ne csináljon soha. Lehet, hogy küzdöttél már kemény démonokkal. Lehet sebes az öklöd, és véres a szád, de a legkeményebb maraton után sem fogy el az út előled. A halál völgyében járok, de nem félek, mert Jáva népnek nincs hazája. Totál Kár új évad március 9-től kizárólag a Viaszat 6-on.